a hagyva fejem, csinál. Nem tudom, arra mi bajod a fejem. Hát, hogy a fasz. Mit kopasz a fejem, mert nagyobb a hajam, mint nekem. Na, ha én kopasz vagyok, akkor te túlsaj. Az sem tudom, amit túlsajunk. Mert mi? Nem. Na jó. Mutass a szőrös részt? Nem, inkább nem mutass. Szőrös részt. Az alika. De most miért? Az orrikat miért nyújtálsz bele? Hogy szőröse Csak vagy úgy nem? Micsoda? Mondjuk, hogy csak akkor lesz, hogyha nagy leszek. De miért? Velem? Mit? Zuhanyoztam. És te ilyeneket írjál? Nem tudom, De miért? csak még mindig, amikor nézem, amikor csinálom. Mit csinál? Mikor tudjuk én? Szóval amikor mindig a függöt nézem. Én a falat szoktam magamat, amikor olyat csinálok, hogy nem, én nem vagyok te. Hát akkor miért? Ki volt oda a véremes? Nem vagyunk vérvételen, remélem. Nem, Eribám. Ha azt, hogy szopogatod a vállamat, az nem azt jelenti, hogy vámpír vagy. Hogy ebben lesz? Én rohanni vagyok, megszopogatok szépen. Ruhamoly. De az nem szopogatja. De először megszopogatom, hogy jó az íze, és ha jó az íze, megeszem. De miért? Miért? Ennek semmi értelme nincs. Kutyácsócs. Mi kutyácsócsi? Fejed a kutyácsócsi. Ez lesz a legnépszerűbb vége. Szegény kutyacsoki. Mi kutyacsoki? Előbb azt mondtad, hogy kutyácsóki. Kutyák, csokik. De a kutyák azok nem csokik. Dehogy nem. És a csoki nevű kutyák? De az más, mert nem úgy van, hogy sok Na, kutya. ez nem béna. Mi nem béna? Ez könnyű. Mondjuk, de ezt nem Ja, megcsinálod, hogyha annyira könnyű. Te tudsz hátra szaltózni? Nem. Én igen. Na mutasd meg! Nincs annyi hely a szobában. Hol tudsz te? Az iskolába szoktam hátra szaltózni. Jó van, nyoma. Beteszlek az Vagyis iskolába. az iskolába hátra szaltóztam, mert már szóval, na, akkor Ha csak úgy még gyakorló vagy, és csak néha sikerül. mi gyakorló, de hogy is, én már pró vagyok. Akkor egyfolytában kéne tudnod, amikor akarsz. De nem akarok. Most miért nem érted meg? Mert muszáj lesz. Mert? Na beteszlek az iskolába, hogy nyomjál egy hátraszaltot. Itt a szemem előtt. Aha. De és És te ha nem miért sikerül, akkor meg béna vagy. és te miért teszel bele engem az iskolába? Nem is beviszel az iskolába, hanem beleteszel. Mert te olyan nagy beletevő vagy. Leszedem az iskola tetőt, az bedaraklak az osztályot. Aha, jó van. Azt visszateszem a tetőt, és lezárom a kivárat az iskolát. De mit te ilyen lakat fel? Akkor rajtom. Ajtó, és akkor hogy de azt kitéped az ajtót, és ellopod, csak az semmi, mert egy ajtó. És honnan szerzed meg annak a kulcsát? Átadom egész.
És nekem nincs is termem. Igen. Én nem tudom, én ja, előtt telefítom a szobát, és mész szépen. De hova van? Gyere vissza! ChatGPT-ben miért akar beszélgetni? De miért? Mondd meg. De mondd meg, és akkor és sose beszélget. Hát most nincs, sosem beszélgettünk. Tök jó, lehet, hogy már ment a Robloxról. De te, neked nincs is Robloxod, miért akarsz Robloxról beszélgetni? De és miért? Miért mondtad el, hogy én mit csinálok? A személyes dolog. Az, hogy kereskedősz, meg hogy én tudod, az nem azt jelenti, hogy ezt mindenkinek De azt mondom, hogy ő hát akkor nem. Jó, nem azért mondtam, mert én nem azt amit jó, Szerénát, remélem. az a tászjátékot, Biztos? Biztos? Tényleg ezt nem tudod megcsinálni? Tényleg csinálni? Jó is! Jön bele! Nem nézem, hogy én akarok. És te mit akarsz? És akkor azt mondanám, mert azt ott hozzánál kell. Hogy meg tudod? Milyen meg tudod? De te azt adod. Látod, azt úgy kell megugrani, ezt meg tudod csinálni? Talán. Így. Igen. Talán. De annak hogy csúsztam le. Nem. Máté, mozogni nem tudsz. De mozogni azért tudom. Már hülyeségekről beszélgetünk. De igen, te csak hülyeségekről. Mondom, hogy mit akarok beszélni. Persze, te már mindent akarsz. Akkor még... Na, most már. Mit akarok, és akkor azt mondom, mert te mindent akarsz.